Sziasztok, én Dévaker vagyok, tök egyedül vagyok ma itt a szerkesztőségben, ugyanis mindenki elhúzott az MVC-re, és nem is gondoltam, hogy ma kamera elé kell állni, már csak azért is, mert a rendes kameránkat azt szintén elvitték a srácok Barcelonába, de éppen néhány perccel, órával ezelőtt pörögtem a fórumban azon, hogy még nem jött meg az AMD Ryzen kit, ezért nem tudtuk elkezdeni a tesztelést, de hát elég volt az ördögöt a falra festeni. Ugyanis nemrég csengetett a futár, és hozott nekünk egy pakkot, amiben hát remélem nem kapok sérvet, mire felemelem. Egy szép nagy dobozt, ami az AMD-től jött közvetlenül, de még mi se tudjuk, hogy mi van benne, illetve van sejtésünk, de hát még nem mondottuk ki, úgyhogy most ezt meg fogom tenni, és bele is lesünk. Mi van a belében. Majdnem sikerült. Nézzük csak. Rendben a tömőanyag. Egy jó pár doboz. Ezért is rakom, mert először is dobozban a doboz. Erre az van ráér, hogy EKXLC. Predator 240, van ez az RK-nak a vízütés lesz, mindjárt kibontjuk. Van egy remek Noctua hűtőnk is, NHU12S, nyilván A4-es kittel. Juha! És még egy igazán nagy doboz. Úgy látom, ez lesz a lényeg. Azt mondja, hogy... Hát nem szarakodtak az AMD-nél. Egy valódi fa láda. Valami megjegyzésre az oldalán. Ez igazából mindegy. Lessünk bele. Már ha ki tudom nyitni. Ha jó bírja, tovább nem folytatom. Hát ez lesz az AMD Ryzen pak, ahogy nézem. Készen állunk-e rá? Hát mondjuk most már eléggé készen vagyunk. És akkor kapunk egy 2x8 GB-os Corsair DDR4-es memória csomagot. Ezen felül itt van maga a lényeg. Egy Ryzen 7800X, hát mi mást is küldtek volna. És amiben tesztelhetjük, az pedig egy ROG Crosshair 6 Hero Szevasz Máté. Majd úgyis tudom még nekik pár alapra lesz az Asus. Egyébként a doboz tartalma ennyi. No de, akkor miről is van itt szó. Nézzük meg magát a processzort. Teljesen bonthatlan darab, egyébként itt betekintést nyerhetünk. Hát, gyári ütés az nincs. Papír van. Ó, és illetve maga a cucc. Matricát, magát a procit. És hát igen. Íme ő a Ryzen 7800X, amivel hát mindjárt el is kezdjük a munkát. Lesz vele bőven. Na de ha már itt vagyunk, akkor nézzük meg a többit is, csak a teljesség kedvéért. Íme maguk a memória modulok, a remek Noctua hűtő, itt van az A4-es kit hozzá. Ó, igen, ez pedig, hát nem fog egyszerűen kijönni, de megpróbáljuk. Azt mondja, hogy
itt pedig a Noctua féle hűtés, léghűtés. Még nem borul el. És akkor nézzük meg még ezt a remek EK terméket is. Sírnak az esőfedők ennyi papírtól. Íme a papír. Nincsen semmi. És hát ez azért nem egy gyári dobozban érkezett, illetve nem egy LK-s dobozban érkezett. Azon. Mert ez már egy ilyen custom, tehát egy ilyen egyedi megoldás fel van lobózva. Egyébként minden más ugyanaz, mint a gyári szetten. Szép darab. És új szaga van. A fogató, csapatodók, egy rakott csavar. Hát körülbelül ennyi. Azt itt arra számítottunk, hogy csak egy processzort fognak hozzánk dobni, de ez egy igen szép kis pak. Úgyhogy most már nincs más hátra, mint neki kezdjünk és megmérjük, hogy valójában mire is képes ez a set, illetve maga a Ryzen. Maradjatok velünk, köszönjük a figyelmet!